Hello mindenkinek, mi a helyzet, srácok? Ankó jelentkezik. Ahogy láttátok a fejemen, itt még nem ütött be az energizáló. Amit most látni fogtok tőlem, ez egy push workout, ami annyit jelent, hogy tolóizmokat fogok megedzeni, mell, váll és triceps. Rögtön kezdtem is egy bemelegítő feladattal, ami számomra nagyon fontos. Ezt azért csinálom, hogy a rotátorköpenyemet, ami egy mély vállizom, segítsen bemelegíteni. A legfontosabb része ennek a feladatnak, vagy a szerepe ennek a feladatnak, hogy a sérüléseket elkerüljük. Tehát akinek vannak váll problémái, hogy érzi a vállát nyomásoknál, annak ajánlom ezt a feladatot minden mell- és válledzés előtt. A sérülés elkerülése érdekében. De rögtön haladtunk is tovább az első feladatra, ami a fekve nyomás volt. Itt, amit látni fogtok, tehát pár sorozaton keresztül csak bemelegítek, próbálok mentálisan rákészülni, minél jobban kontrollálni a súlyt. Ami a fekve nyomásnál nagyon fontos, az a testtartás, tehát amit láttok nálam, az a hidalásnak a technikája, ami annyit jelent, hogy az alsó hátam nem ér hozzá a padhoz, és mellkasomat próbálom minél jobban kinyomni, és a lapockámat összeszorítom. Ez rengeteget segít abban, hogy ne vállból és tricepsből nyomjak. Ami még nagyon fontos, hogy nem nyújtom ki teljesen a karomat, mert nagyon sok ember teljesen kiengedi a karját, és nem hidal, és nincs leszorítva a lapockája, ami azért nagyon nagy probléma, mert ők vállból és tricepsből nyomnak, és utána ez nagyon sérülésveszélyes, tehát erre figyeljetek oda. Ez még mindig csak bemelegítés volt. Csak nyomok pár ismétlést, minél jobban hozzászokjak a súlyhoz, de nem akarok nagyon sok energiát vesztegetni azokra az ismétlésekre, hanem majd erre az igazi munkasorozatra próbálok fókuszálni. Ez 107,5 kg, 3x5-öt fogok belenyomni. Itt arra érdemes figyelni, hogy próbálom minél lassabban leengedni, tehát nem az van, hogy hirtelen ledobom a súlyt, és akkor merről megpattintom, hanem próbálom minél jobban kontrollálni, és egy nagyon robbanékony mozgással utána kinyomni. Nem volt a legkönnyebb ismétlés a sorozat, ahogy látjátok. Tehát vannak ilyen napok is, természetesen haladtunk is tovább a következő feladatra, ami egy 45 fokos nyomás. Ez nekem az egyik kedvenc mell feladatom. Legfőképpen a felső mell rész dolgoztatja meg. Itt is ugyanúgy fontos a testtartás, tehát ugyanúgy próbálok hidalni, mellkasom ki van nyomva és lapockám leszorítva. Ami még nagyon fontos, hogy szépen lassan engedem le a súlyt, kontrolláltan. Ezek még csak bemelegítő sorozatok és ismétlések voltak, aztán ez az első munkasorozat 80 kilóval. Itt is ugyanúgy 3x5-öket nyomok. Ezeknél a feladatoknál ezek inkább erőre mennek, természetesen izomépítés céljából csinálom őket, de nekem nagyon fontos az is, hogy minél erősebb legyek, és minél jobban fejlődjek. Tehát itt nagyon fontos a pihenés a sorozatok között, tehát körülbelül 2 és 5 perceket pihenek. Van, hogy mondom 4-5 perceket is, attól függ, hogy érzem magam. Aztán haladtunk tovább a harmadik feladatra, ami egy izolációs feladat, mellprés, vagy tárogatás, kábelen, csigán. Ennél a feladatnál nem az a lényeg, hogy minél nagyobb súlyt mozgass meg, hanem minél kontrolláltabban tudd az izmot megdolgoztatni. Amit itt láttok, szépen engedem vissza 2-3 másodperces negatív szakasz, fent 1 másodpercig megtartom, majd
szépen összeszorítom és lent próbálom minél jobban ráfeszíteni az izomra. 3x10 ismétlést csinálok. Sorozatok között maximum 45 másodperces pihenő. Az mondjuk rengeteget segít, hogy minél intenzívebb legyen az edzés. Tehát ahogy mondtam, itt nem az a lényeg, hogy mennyi súlyt mozgatsz meg, hanem hogy minél jobban. Próbálj meg minél több vért pumpálni az izomba. Itt amit láttok, hogy még változtatgattam a szögeken, azért térdeltem le, hogy nekem ez rengeteget segít, minél jobban érezzem a mellemet. De haladtunk tovább a következő feladatra, ami egy fejfölé nyomás volt. A mell része az edzésnek ennyi volt. Ez várra az egyik kedvenc feladatom. A vállnak minden részét megdolgoztatja, legyen az első, oldalsó vagy hátsó. Ezt a feladatot körülbelül egy évvel ezelőtt kezdtem el csinálni. Ez egyik kedvenc feladatom, tehát nagyon szeretem ezt a feladatot. Lényeg, hogy függőlegesen nyomod fel a súlyt, tehát nem magad elé, nem magad mögé, és nem testből, tehát nem googolsz le és úgy nyomod fel, az egy különböző feladat. Tehát itt ezt strict pressnek hívják. De szépen mellkasról indítod, fej fölé nyomod be. Ez már az első munkasorozat, 3x6 ismétlés 55 kilóval. És ugyanúgy próbálok figyelni arra, hogy szépen lassan engedjem le a súlyt. Tehát ezt mindenkinek tudom ajánlani. Következő válfeladat, oldalemelés. Oldalemelésnél is ugyanúgy próbálok hétről hétre emelni a súlyon. Legyen az csak 1-2 kiló. Itt ami még nagyon fontos, hogy az alkarom sosem megy feljebb a könyökömnél, tehát ahogy látjátok. És testből próbálok minél kevesebbet belemozogni. És ugyanúgy a negatív szakaszt minél lassabban, tehát ellen tartani a gravitációnak. Ez segít abban, hogy minél tovább tartsa az izmot feszülés alatt. 3x10, 16 kilóval, kevés pihenővel közte. Aztán már daráltuk is tovább. Superset feladat, hátsó váll és első vára. Hátsó váll edzéset nagyon-nagyon fontosnak tartom, és szerintem nagyon sok ember hiányosan csinálja, vagy egyáltalán nem is csinálja. És részemről számomra ez nagyon fontos, tehát próbálok minél több ismétlést hétről hétre csinálni. 3x10, aztán szünet nélkül mentem tovább az előlemelésre. Itt, hogy látjátok, odaálltam az oszlophoz, ez abban segít, hogy testből minél kevesebbet mozogjak bele. Ami még nagyon fontos, hogy nem karból húzom fel, hanem csak tartom kézzel a súlyt, és próbálom ugyanúgy minél lassabban leengedni. Aztán ugye kezdett nehezedni a súly, és ott már egy kicsit bele csaltam testből, de részemről ez teljesen rendben van, tehát mindaddig, amíg érzem az izmot, addig nem ezzel semmi problémám nincs. Ennyi volt a vár része ennek az edzésnek. Tehát itt egy 3x10-es superset volt pihenő nélkül. Az utolsó két feladat, ami szintén egy superset volt tricepsre, a vérudas letolás. Nagyon fontos, hogy könyök test mellé van szorítva, hogy szinte semmit nem mozog a könyököm, és csak tolom magam elé a rudat. 2-3 másodpercig próbálom letolni, lent megtartom egy másodpercig, és szépen engedem föl, ugyanúgy
2 másodpercig ott megtartom. És 3x10 ismétlés. Aztán szünet nélkül megyek tovább a másik feladatra, ami egy köteles fejfölé nyomás. Itt is ugyanúgy 3x10, szépen lassan engedem vissza. Ilyenkor már azért elég jól ég a trinyó. De ettől még nincs megállás, megyek tovább és bedarálom. Tehát ez a vége ennek az edzésblokknak. Akinek tetszett a videó, azt kérem, hogy dobjon egy lájkot, vagy írd meg kommentbe, ha van kérdésed, vagy észrevételed, nagyon szívesen válaszolok. Vagy ha szeretnél látni következő videókat, és érdekel ez, amit itt elkezdtünk, akkor kérlek iratkozz fel. Találkozunk a következő videóban. Peace!